kis páros kalandra, igen, mesekorzóra. Itt vagyunk Hajdúszoboszlón, viszont természetesen milyen a szerencsénk, elkap a vihar, úgyhogy most futólépésbe próbálunk keresni valami helyet, ahova be lehet ülni, mert olyan katasztrofálisan erős vihar volt itt tegnap, hogy kidöntötte a fákat, de erről vettem is föl részletet nekik, nézzétek! Sziasztok! Sziasztok! A víz! Megúsztuk!